És itt van már velünk, igen. Gájer Bálint, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt kívánok! Mert lázasan készül esküvőjére egyébként. Az enyémre? Nem, nem. De egyébként készülünk arra is. Majd csak... De előtte megelőz egy másik, egy próbaesküvő, mármint a buli szempontjából, mert hogy a húgod is férjed igen, meg. Múltkor volt, amit beszélgettünk erről, hogy a húgomnak lesz esküvője, és akkor most úgy gondoltuk, hogy ebbe az évbe egy belefér a családnak is. Egyébként mindig nagy izgalom, meg mindig új öltöny vesz. Hát igazából leginkább a családom készül, most én ilyen rutinos vagyok, meg nekem van öltönyöm, tehát tudok válogatni a szekrényből, bár én is most az adás után veszek azért külön erre az alkalomra egyet, nem szerettem volna olyan öltönybe menni, mert már egyszer volt rajtam. Na erről beszélgetettek Krisztiánnal, mert ő is állandóan ilyen öltöny izériában hát van. Hát igen, csak én nagyon nehezen vásárolok ugye, tehát nem tudok bemenni konfekcióméretet, hanem el kell mennem igen. Szabóhoz és le kell valamit. Nekem egyen könnyebb, bár egyébként nekem se annyira, tehát azért nekem is viszonylag kevés olyan márka van, és azon belül is mit tudom én az extra slim, ami nekem jó, de azért mégsem vagyok annyira extra, és akkor kiengélt. Szóval ha az öltöny problémát megoldottátok, akkor mi az, ami még nehezítheti ennek? Most egyébként pont jövő héten még a húgom vőlegényének is választunk öltönyt, mert így vett magának egyet, aztán kiderült, túl korán vettem meg, hogy mégse tetszik neki, úgyhogy vesz egy másikat. Wow. Most éppen itt apu látható, neki is üzleteltünk egy öltönyt onnan, ahol én szoktam nagyon vásárolni. Nagyon hasonlítottak egymásra. Igen, igen. Úgyhogy nagyon, nagyon aranyos volt. Nincs túl sok öltönye, mert nem nagyon kell neki, mert ők fellépnek egyébként, ők is már énekel, csak nekik van egy ilyen kis fellépő ruhájuk, ami nem egy sima öltöny. Úgyhogy gondoltam, hogy meglepem akkor én egy ilyen szülinap, névnap, meg mindenféle ajándékként egy szép öltönnyel, meg aztán kiderült, hogy ink sincs, meg nyakert, és ilyenkor mindig kiderül, hogy aztán nem, akkor már nem biztos, hogy jó lesz hozzá az a cipő, akkor kell venni azt is. Aztán ezt ugye meglátta ezt a lázas készülődést a húgom vőlegénye, úgyhogy vele meg majd kedden megyünk el, és körbenézünk egy kicsit. Ugye hát én meg gyakran vásárolok öltönyt, úgyhogy viszonylag nagyobb rálátásom van, mint nekik. Tehát nem és mondjuk, hogy túl lesztek a húgodnak az esküvén, a saját esküvődön már gondolkodhatok, ugye maga ugye a házépítés és ugye minden a közös fészek az megvalósul, de még nem volt esküvőtök. Igen, igen, hát majd megvalósul valamikor nyáron ez a lakásprojekt még azért, amíg ti még ott voltatok, én beültem, körülnéztem, hogy itt a lakberendezés szempontjából mit érdemes megfigyelni. Melyik pánát vitt haza? A rejtett világítás az például nagyon tetszik, úgyhogy ezt majd beiktatjuk. Azt kitűztük már, a múltkor még nem mondtam, hogy májusban lesz az esküvő egyébként jövőre, ez biztos. Aztán azon belül, hogy melyik dátum, az majd sok mindentől függ majd a szolgáltatóktól, hogy ki mikor ér el a helyszín. Ilyenkor, amikor te ugye előadó művészként bejárod az egész országot, akkor kíváncsi lennék arra, hogy a saját esküvődre, vagy akár a húgod esküvőjére milyen fellépőket ajánlasz, vagy milyen zenekart, vagy milyen típusú zene legyen egy ilyen bulim. Hát én nem szóltam bele, az én esküvőmön biztos, hogy egy parti zenekar, egy nagy létszámú élő zenekar fog játszani, meg is van már kedvenc zenekar, a Partissimo zenekar fog fellépni majd valószínűleg az én esküvőn, ha sikerül a dátumot. És a dátum jó nekik. Igen, igen, hát itt majd az eldől. Én is felajánlottam, hogy egy régi zenekarban, ahol énekeltem, ott azt majd én intézem, majd én állom, de aztán végül úgy döntöttek, hogy inkább egy DJ lesz. Most ezek szerint mostanában ez a divat, hogy valami DJ majd megoldja. Melyik hónapban szeretnétek? Májusban. Szeretném. Hát az figyelj, nagyon... Igen, hát gondolom, hogy hamar itt van. Van egy csomó ismerős, aki majd be tud segíteni ilyen szervezés szinten. Akkor egy ilyen last minute esküvő lesz? Meg már kaptam meghívásokat, vagy hát ilyen helyszínek hívtak, hogy azért majd, hogyha lesz, akkor gyere be, és akkor majd azért hát egy csomó ilyen exkluzívabb helyszínen fellépek, és akkor ők így azért szeretnék, hogyha náluk lenne. Meg látjuk, itt a lépcső már elkészült. Válaszfalak? Az most kellett egyébként múlt héten mondani, hogy mi lesz, és szerintem most az adás után, ahogy az öltöny megvan, kiugrok és megnézem, nehogy félreértés legyen, hogy rossz helyre kerül a válaszfal esetleg. Azt mondták, hogy azért bármennyire jók a szakemberek, lehet, hogy némi eltérés lehet az én ötletem és az ő kivitelezésük között. Úgyhogy nagyon izgalmas és egyben kiborító már ez a... Ez amikor már azt gondolom, hogy megvan a fürdő, akkor kiderül, hogy az utolsó pillanatban valaki azt mondja, hogy figyelj, ez így nem lesz jó szakmai szempontból, ez így nem lesz jó. Úgyhogy megint ezt nézegettem egész este. Tudod, mit mondanak, hogyha a kapcsolat túléli az építkezés, meg a lakásfelújítást, akkor gyakorlatilag mindent, úgyhogy igazából ez egy jó erőpróba lesz. Reméljük, én most már biztos vagyok benne, hogy a Brigi az igazi, nála jobbat biztos, hogy nem találnék, úgyhogy szerintem enni fog. Volt már azért elég sok hullám a mi kapcsolatunkban. Hogy tudod összeegyeztetni ennyi munkával a lakásépítést vagy a házépítést, illetve azt, hogy esküvőre készültek, na meg még a húgodék esküvőjére is mentek?
Hát most pont egy ilyen szerencsés időszak van, ami előadói szempontból nem feltétlenül, az most 3 hét szünet van. Tehát most a következő az április 14-i klubkoncertünk lesz, addig úgy kb. 3 hétig most pont gatyába tudom rázni azokat a dolgokat, amiket eddig nem tudtam. A lakás dolgokat, készül közben a karácsonyi lemez, tehát annyira előre kell gondolkozni, hogy az esküvő előtt még egy karácsonyi lemeznek is majd bőven bele kell férnie. Meg nagyon sok esemény van, de hát ugye napközben dolgozom, hétköznap én is. Hétvégén nyilván inkább este, amikor fellépések vannak, úgyhogy általában az van, hogy 6-ra megyek a munkahelyre érte, és akkor együtt vagyunk, és akkor kimegyünk, megnézzük a házat, hogy hogy áll. Hát szerintem ugyanannyi időnk van, mint másnak, sőt, még talán picivel több is, mert nekem elég rugalmas az időm. Az időbeosztásom, most így kiélvezzük ezt a 3 hetet volt. Hát élvezzétek ezt a 3 hetet.